Tudod, milyen furcsa érzés, amikor valami megváltozik benned? Egy apró rezdülés, egy pillanatnyi felismerés, ami mindent más színben tüntet fel. Hosszú ideje a barátom voltál. Az a biztos pont az életemben, akire mindig számíthattam. Aki meghallgatott, amikor senki más nem értett meg. Aki mellett önmagam lehettem, mindenféle álasz nélkül. És azt hittem, ez így tökéletes. De aztán egy nap másként néztem rád. Nem tudom megmondani, mi történt pontosan. Talán egy mosolyodnál, talán egy mondatodnál, vagy talán akkor, amikor a szemedbe néztem. És hirtelen megláttam bennem mindent, amit valaha kerestem. A barátságunk olyan volt, mint egy csendes folyó, nyugodt és állandó. De most már érzem, hogy ez a folyó mélyebb vizekre vezetett. A szívem gyorsabban ver, amikor veled vagyok. A gondolataim körülötted forognak. És amikor nem vagy itt, hiányzol úgy, ahogy eddig soha senki. Ez többé nem csak barátság. Ez valami sokkal erősebb, sokkal tisztább. Ez a szerelem. Az a fajta szerelem, ami nem harsány, és nem követelőző, hanem csendes és biztos. Olyan érzés, mintha hazataláltam volna. De tudod, mi a legszebb az egészben? Hogy ez a szerelem nem rombolja le azt a hidat, amit barátságként építettünk fel. Épp ellenkezőleg megerősíti azt. Mert te nem csak a szerelmem vagy, te vagy a legjobb barátom is. És ez az alapja mindennek. Nem ígérhetem meg, hogy mindig minden tökéletes lesz, de azt megígérem, hogy mindig itt leszek melletted. Barátként és szeretőként is. Mert te vagy az én másik felem.